Oké, felejts el mindent, amit valaha is hallottál arról, hogyan kellene túlélni egy nukleáris katasztrófát. Ez a film mindent felülír. Hölgyeim és uraim! Retrosak. A film már az elején felkészít minket, hogy minden, amit látni fogunk, valóban megtörténhet, de nem kell félni, minden instrukciót megkapunk a túléléshez. Jegyzeteljetek saját felelősségre. Day the world ended. A nap, amikor véget ért a világ. Ahogy az lenni szokott, a világ elpusztult, a nukleáris katasztrófa bekövetkezett, az emberek haldokolnak a sugárzástól. Szóval hőseink meg is érkeznek egy Lincolnnal, báli ruhában az atomháború közepén, nyakkendőben pucba vágva és alaposan összekeverik a radioaktív port az osztrák hegyi levegővel. A retikülödet itt ne hagyjad, mondja a férfi, abban van minden, ami a túléléshez kell. Egy labelló és egy levél aspirina mutációk ellen, let's go! Közben Rick megtalálja a barátját, akit megviccelt egy majonéztubus. Creamy smooth. Azt mondja neki, őj meg, fertőző vagyok, erre Rick magára borítja, mert az jó ötletnek tűnik. Amanda bácsi a szamarával együtt kókattan bolyong az apokalipszisben. Tony és Ruby megtalálják az egyetlen épületet, ami túlélte az atomháborút, kézen fekvő, hogy egy könnyű szerkezetes nyaralóról van szó. Rick tovább csahol a pusztában. Oda bent a gazdaságos atombunker rejtekében Light Swinget hallgatva Louis és apóssal láthatóan jól szórakoznak. Védőruhát nem szükséges viselniük, ugyanis a ház remekül szigetel nukleáris szennyeződések ellen, mert van függöny. Louis már akkor Kate Winslet volt, mielőtt a Titanic 98-ban elsüllyedt. Meg is érkezik Ruby és Tony udvariasan, nyakkendőben, báli ruhában be is kopogtatnak az atombunkerbe, ám a férfi nem akarja beengedni őket, így Tony lelövi a lábtörlőt. Louis végül sikeresen meggyőzi, nézd, hoztak egy retikülnyi élelmet, azzal kinyitja az amúgy is nyitott ajtót, és bevonulás után a férfi megigazítja a nyakkendőjét. Ilyen jól kiöltözött posztapokaliptikus katasztrófa turistákat én életemben nem láttam. A férfi felajánlja nekik, hogy van tiszta ruha a fiókokban, mert az estén mintha akadna egy kis szennyeződés. Megérkezik Rick és megkérdezi, hogy beviheti-e a súlyosan fertőző embert az emberiség utolsó túlélőihez egy szobába. Persze, remek ötlet. Tedd le a díványra, etessük, itassuk, úgyis tele a retikül. Megérkezik Amanda bácsi is, a nő szívesen fogadja, ám elmondja, hogy a szamarat nem hozhatja be a házba, mert koszos. Is stronger than dirt. Nyilván velem van a baj, hogy rögtön 3 más a friss húst láttam a jószágban, ám a film szereplői nem nélkülöznek ennyire. Tony úgy dönt, megöli a fertőző embert, de ehhez előbb túszként használja a lányt, ám jön Rick és meggyőzi, hogy ez nem jó ötlet. I ain't gonna like you, mister. I can stand it. Na, van ez a bögre zsír! Olyan leszel, mint Godzilla! Megednék egy hajót se hívnék! Ezután megmérik a sugárzás mértékét, és Pete elmondja, hogy meg kell nyugodni, a függönyök jól szigetelnek, a nyitott ajtó nem szelel, a mosógép pedig már mossa a radioaktív ruhákat. Ruby kifesti a szemét, mert a gombafelhő kicsit elmaszatolta rajta. Louis elmondja, hogy San Franciscót eltörölték a föld színéről, mert nem volt olyan jól bebiztosítva, mint a nyaralójuk, amit Pete 10 éven keresztül készített fel erre az esetre. Ennek meg is lett az eredménye, mert még a képek se estek le a falról. Reddick fején burjánzik az élőflóra. Mártogatnék bele bundás kenyeret. Odakint is megmérik a radioaktivitást, itt is jól látható az atombunker masszív falszerkezete és a hermetikusan szigetelő nyilászárók páncélüvegei. This is the ADT SafeWatch Plus Home Security System. Ezután mindannyian kiülnek napozni, ez jót tesz a pikkelyeknek. Kinn az erdőben majonézfejű ragadozón kisbicskával gyilkolásza a nyulakat, amikor is megzavarja a homályos settenkedő. Every mule has to die. Este Mici Mackó felolvasó estet tartanak, ezért másnap úgy döntenek, hogy úsznak egyet a radioaktív tóban. A titokzatos homályember otthagyta a lábnyomait. Amanda bácsi elmondja, hogy a szamár fél valamitől. Ruby ezért meg is kínálja egy bödön cukorral, amit a retiküljében talált. Tony elmondja Louisnak, hogy sokkal szívesebben fajfenntartaná vele a világot, mint Rubyval, de mint kiderül, büdösebb a szája, mint azoknak, akik 5 év után még mindig Zontárt emlegetnek a komment szekciómban. Ruby viszont pont ezt szereti.
Pete megmutatja a részletesen kidolgozott tudományos képeit a mutációk hatásairól. Az első képen látható a reszelőszájú kotorékpoc. Szemöldökével döfi le áldozatát, majd mivel hatalmas kapafogai eltakarják a száját, éhen döglik. A második kép a pikkelyes bőrű ármánykodó fattyúküzményt ábrázolja, mely a mutációk eredményeként képes egy teljesen más helyen megszületni, mint ahol az anyja éppen tartózkodik. A fityegő kezű Kyklops yetisauron ezeknél jóval komplexebb humanoid. Nagyon távoli rokona a kukában fészkelő falánk féregputyogánynak, de igen közeli rokona a rossz ízlésnek. Rick, akad-e bármiféle észrevételed a mutációkkal kapcsolatban? Igen, Pete. Mondja a férfi. A teóriát sem volt rajztanár. Tony ezután ellopja az alvó fegyverét, csak nem most. Fatality. Odakint Pete elmondja Louise-nak, hogy szeretné, ha minden reggel és délben világra fialna néhány csemetét, mert különben kihalunk. És azt mégis hogy csináljam? Kérdi a lány. Jó gyorsan. A másik jelenetben pontosan ugyanezt javasolja Ruby Tonynak, élete szerelmének, aki burkoltan jelzi, hogy még nem szeretne gyereket. Now leave me alone. Találnak egy másik majonézfejű túlélőt, aki elmondja nekik, hogy a homályos settenkedő megköpködi áldozatait a térségben, majd meghal. Rick este felajánlja a szolgálatait az emberiség javára, ezért olyan hosszan beszélgetnek, amitől Louise teherbe esik. Erre isznak is egyet a másik jelenetben. Másnap Rick felfedezi, hogy a szörny egész éjjel egy helyben toporgott az udvaron, de nem mert bekérezkedni a melegre. A film 3/4-énél járunk. A túlélők egyre nehezebben viselik a megpróbáltatásokat. A viszki készlet fogyatkozik. A bakeriteket már rojtosra hallgatták. Mi jöhet még? Beszáll egy légy a bunkerbe? Jó, ez a gondolat tényleg kiüti Rubit. Senki nem mondta, hogy a világ vége ennyire vállalhatatlan lesz. Reddick az éjszaka közepén kiviszi Samárt, hogy végre csontig lerágja. Mi alatt Amanda keresni indult Tonyval a jószágot, ha már mindenki jónak látta elindulni a sötétben. Reddick vállára teszi a kezét egy kéz, mire az ebbe belehal. Ezután megegyeznek, hogy nem biztos jó ötlet itt rohangálni mérgezett denevér patkány cickányként a holdfényben a mutánsok földjén, ezért hazamennek. Egy antennás radioaktív tahó árnyéka kaparászik a rózsabokorban. Amanda bácsi elindul a hegyre, mert a kutyák is elmennek meghalni. Pete próbálja utolérni, de agyonveri egy bottal. Az öreg felmászik a hegytetőre, és elkezdi kalapálni a sziklafalat, majd meghal. What? Mindegy. Tony elrabolja Louise-t, és felviszi a hegyre, hogy háljon vele, ám megérkezik Ruby, és elveszi tőle a kést. Kiderül, hogy Ruby az a fajta nő, akit ha megvernek, megcsalnak, megaláznak, még akkor is ragaszkodik az urához, és ad neki még egy esélyt. Köszönöm, mondja Tony, ez tényleg igaz szerelem. Azzal leszúrja a nőt és ledobja a hegyről. Happy landing, sweetheart. Aha, mi a reszelőszájú duplán herélt kotorékpoc történt itt, gyerekek? Tony, fiam, normális vagy. Adott egy nukleáris világégés. Az emberiség szinte teljesen kihal, de te valahogy túléled, ráadásul túléli veled két gyönyörű nő is, amiből az egyik odáig van érted és képes lenne hozzád menni feleségül. Ez, kérlek szépen, a posztapokaliptikus utópiák utópiájának az utópiája. Erre barátom, mi a francot csinálsz? Ledobod a nőt a hegyről! Azt a poc mindenit. High karate aftershave. Be careful how you use it. Ezután Tony hazamegy és elmondja, hogy Ruby már nem jön vissza, mert nem jön vissza, ennyi, megöltem. Semmi baj, állj a sarokba. Miután kiderül, hogy egy gyilkos van köztük és egy mutáns vadászik rájuk a vadonban, el is indulnak fürdeni a tóba. Oké. Tony közben ellopja a pisztolyt. Most se. Louise elmondja, hogy látta a mutást, ott gugolt a bokorban, lapú levelet keresgélt. Otthon megbeszélik, hogy ezentúl nem szabad elhagyni a házat, mert a bunkerben a függöny biztonságban tartja őket. Így hát Louise ki is sétál az éjszaka közepén az erdőbe teljesen egyedül hálóinkben. Ezek után nem is kell meglepődni azon, hogy ott a szörny! Ez alapvető dolog. Ahol a nő van, ott van a szörny is. Rá is lopakodik a fonnyat kezű benszülött szarvaspatkány, és háromszemű vakontúrás a feje. Ezután csodák csodája, kiszámított volna erre, viszi a nőt.
Hú, de ormótlan úr, korcsadék vagy te rondadők, hát nem kellett volna beleelleni téged a hurkatöltőbe. Gondolom azért létezel, hogy lehessen érvelni az abortusz mellett. Ja, hogy te azt is túlélted. Akkor már mindent értek. Azt a karvajórú holló pofád, hát te nem bírod el az asszonyt. Még szájba csúlyogatja. Na, viszi is tovább, és hogy fityeg a vállából az a kis elnyert csuta keze. Meg is érkezik a tóhoz, és megijed a kis tahó. Azt mondja, mi legyen most, jaj, hova tegyem? Menjél, fürödjél, mondja, és betossza a nőt a vízbe. Én addig itt a parton továbbra is egy rothadó pofájú erdei küklopsz vagyok, mondja. Gumicsizmával nem taposnám az ilyet. Meg is érkezik Rick, és Sana szétsorozza ezt a biológiai zsákutcát, ám az ellegyezgeti a golyókat. Gyorsan érkezel, mint az új retrosak részek. Be is gurítja Ricket, mert fél a víztől. Na most akkor meg akarod menteni az áldozatodat, vagy ragadozó vagy, döntsd már el, jó ember. És itt jön a finálé. Most figyelj, a lény még egy kicsit legyezget az úszó emberekre, majd hirtelen elered az eső. És a szörny haldokolni kezd! A mutáns, hibrid, golyóálló nukleáris toprongy döglődik az esőben. Nem hiszem el! Öli a víz, öli, marcangolja, csurog rajta és fáj neki. Teszetoszán összekínlódja a fákat, ballag, demonstrálja a haldoklását, majd feladja a harcot és megdöglik. Meghal, megpusztul, elernyed, vége van! Bye-bye! Ennyi. A szörny megdöglött az esőben, az esőtől. Kész. Értetlenül állok, nincs mit mondanom. Nézd meg, elfüstül a dagonyában. Pete megtudja, hogy ez a film vége, ezért gyorsan forgatókönyvön kívül még szétlövi Tonit, majd ő is meghal. A film azzal zárul, hogy Rick és Louise elindulnak túrázni a mutánsok földjén, én pedig megyek, és megiszom ezt a 2 liter friss betont húzóra. Szevasz! Megérkeztek az új poszterénk és pólóink a Retroshopba, köztük a boldizsás szerelemcsomaggal. Nézzetek körül! Valamint ezentúl a Patreon támogatóink különféle jutalmakban fognak részesülni. 7 féle csomagból válogathattok. Hálásan köszönjük a támogatásotokat. Bye bye!